Már korra tavasszal el kell kezdeni a szúnyogtenyésztőhelyeknek a vizsgálatát. Hóolvadás után, esőket követően, esetleg egy árvíz levonulása után ezeket a területeket bejárni nagyon nehéz, ezért használunk speciális terepjárműveket. Mivel a szúnyogtenyésztőhelyekhez külterületen általában nem vezet betonút, és ezeket megközelíteni még terepjáróval is nagyon nehéz, ezért használunk ilyen speciális terepjárműveket, amik segítségével viszonylag gyorsan felkutathatók ezek a területek. Gyalogosan is nehéz munka volna, és hosszadalmas idő. Nézzük, hogy jutunk el hullámtéren egyik tenyésztőhelytől a másikig. Nagyon fontos ezeket az erdei pocsolyákat is vizsgálni, mivel az összegyűlt hólé is szúnyogtenyésztőhelyeket alakíthat ki, és ezek a szúnyogok kora tavasszal, nyár elején már gyötörhetik a lakosságot. Már említettem ezeket a helyeket, még terepjáróval is nagyon nehéz megközelíteni. Ha pedig beragad terepjáró, sárból kiszabadítani sem egyszerű feladat. Nagy küzdelmek és dagonyázás után azért eljutunk ezekre a már számukra jól ismert tenyésztőhelyekre.
Látható az élő Duna, ami most már visszaapadt, visszakerült a medrébe, de nem olyan régen itt ezen a gáton átbukva feltöltötte ezt a területet, ami utána tökéletes szúnyogtenyészőhelyi alakul, és innét rajzanak ki majd nem sokára a szúnyogok. Ezeket a helyeket kell kezelni biológiai szúnyoglárva írtószerrel időben. És itt már következő helyszín. Látható a feltöltött terület. Kora tavasszal már kialakul szúnyogtenyészőhellyé. És itt látható a gát, ami mögé beszorul a víz. Az élő Duna feltölti, ami látszik a háttérbe, ezeket a helyeket. És talán nagyon sokáig ezek a helyek szúnyogtenyésző helyként funkcionálnak, és a környékbeli városokat, akár több 10 kilométerre levő településeket is ellátnak szúnyogokkal. Innét kikelő vérszívók támadják az embereket egész nyáron. Nem csak ilyen nagy felületek, sokkal kisebb helyek is, kisebb pocsolyák, néhány 10 négyzetméteres kubikgödrök, a hullámtéren rengeteg ilyen tenyészőhely kialakulhat, ki is alakul. Ezek megtalálása nem könnyű feladat. GPS-es térképre fel kell vinni, amiket földről lehet kezelni. Azokat olcsóbban természetesen földi módszerrel, folyékony anyaggal, ahova már nem lehet bejutni, azokat pedig levegőből, granulátummal, mivel látszik, hogy a hullámtéri erdő lombkoronája szinte összefüggő, ide a folyékony anyag nem jut le. Most még kora tavasszal a lombozat nincs kierősödve. Néhány hét, egy-két hónap, és itt egy árnyékos, nyugodt vízterület lesz fellelhető. Az árnyéknak köszönhetően lassabban is fog kiszáradni, és hát ontja az embervért szívó szúnyogokat is. Köszönöm, hogy végignézte a videót. Bőven kérdése lenne szúnyogokról, szúnyoglárvákról. Szúnyogcsődör.hu oldalamon megtalál. Viszontlátásra!